Az egészségügyi alapellátásban számos esetben maradnak rejtve szív- és érrendszeri betegségekre utaló bizonyítékok. Gyakran csak a kórházban derül ki, hogy komolyabb a probléma. A korai fázisban felismert kardiológiai eltérések a beteg későbbi kilátásait jelentősen befolyásolják. A telemetria, vagy más néven a távgyógyítás segítségével azonban egy eddig még nem igen használt eljárás segíti a sürgősségi és alapellátásban dolgozó szakemberek, kardiológusok, illetve családorvosok munkáját. A Cardi életmentő hálózat központi szerverére mind a háziorvos, mind a mentőszemélyzet, mind a beteg küldhet telemetriás EKG adatokat. A mért EKG adatokhoz bárki jogosultság függvényében internet hozzáférés mellett bárhol a világon hozzáférhet. Amikor a beteg a háziorvosnál jár, sokszor még nem is tudja, hogy szív problémái vannak. Ez csak egy alapos vizsgálatból derülhet ki. A Cardi segítségével az asszisztensnő akár az orvos távollétében is könnyűszerrel el tudja végezni az EKG vizsgálatot. A berendezés alkalmas arra, hogy a mért adatokat azonnal továbbítsa egy egészségügyi központnak. Ehhez kapcsolódva az orvos bárhol, ahol internet hozzáférés adott, megtekintheti a leleteket. Ezzel akár úgy is diagnosztizálhat egy-egy betegséget, hogy egyáltalán nem is találkozik a beteggel. A rendszer arra is lehetőséget biztosít, hogy a háziorvos közvetlenül a szívcentrumba, a klinikán ügyeletet ellátó orvossal online kapcsolatba léphessen. Ezek alapján tudja a leghelyesebb döntést hozni a páciens további ellátásáról. A Cardi telemetrikus készüléke arra is alkalmas, hogy a mentőautóban fekvő betegek állapotát nyomon követhessék, és az adatokat továbbíthassák a fogadó kórháznak. A mentőben ülő orvos hozzájuthat a beteg korábban már ismert EKG leleteihez, és azt megvizsgálva összevetheti a jelenlegi állapotával. Eredményeit továbbíthatja a kórház felé, ahol a beteg állapotának megfelelő kezelés előkészületeit megkezdhetik. A beteget így a kórházba érkezésekor már egy felkészült tím várja. A Cardi telemetriás életmentő hálózat a betegellátást a 21. században elvárt technikai megoldások segítségével képes a kezelés minőségét javítani. A Cardi életet ment.